Jó napot kívánok, Sárközi Anna vagyok Szegedről. A Püspök Jánossal megbeszéltük, hogy szeptemberre fölmegyek, de nem tudtam fölmenni, mert nem kaptam meg a nyugdíjamat, mert Rácné és Tóth Ferenc szórakozott rajta. A másik az, hogy a lakáspapíromat nem kaptam meg, pedig vásároltam 369 millióért egy lakást, ami 36 négyzetméter, vagy 396 millióért, ami 36 négyzetméter, és nem írják rá rendesen a címet, így nem tudok bemenni, a Benedek nem jól csinálta meg a papírt, és mert valami ilyesmit írt rá, hogy fehér tő, és Kistelek 25, a másik ráírta, hogy Petőfi Sándor Sugárút 5, hát nem tudok rajta elmenni, hogy melyik az enyém és melyik a fiamé. A fiamat megölték, Mereditet is megölték, és kisfiúmat, tehát Steven Seagal-tól valót, és én lettem volna a harmadik vásárló is. Azért mondom, hogy megvásároltuk mi ezt, kifizettünk minden, de nem tudjuk, hogy melyik. Tehát nem tudom, hogy melyik a fiamnak a lakása, és melyik a másiké, mert nem tudom a négyzetméterét, érti? És nem küldték le a papírt. Most bementem a lakáshivatalba, mert azt mondta a püspök úr, hogy ott lehet utána nézni. És azt mondták, hogy nincs fölvéve. Föl volt oda valami véve, de mikor oda néztem a monitorra, törölte. Na most én nem fizetőeszköz vagyok, és a püspök úrnak mennyit is fizettem ki? 126 milliót fizettem ki azért, hogy nekem a papírt megcsinálják ott, és küldje le nekem szeptemberre, a kulccsal együtt, a kulcsot is visszaadtam neki, mert mondtam, hogy itt nem lehet, mert a Fantiné tömeggyilkosságot csinált az Alföldi 17-be, és az ügyét nem tárgyalják, mert elvette Orbán Viktor úr feleségül. Na most, ha egy elnök elvesz egy ringyót, akkor azt nem csukják le, és nem csukják le a családját se, hanem fizetnek érte, de az elnök a mi pénzünkön fizetett, mert 57 gyerekemet kinyírta, érti, nincsen gyerekem, kinyírta, és kifizette úgy a gyerektartást, hogy fölhúzott egy épületet, de a gyerekek nincsenek, így eladta. Tehát ki is fizetett, meg el is adta a részüket, az azt jelenti, hogy a gyerekeim körülbelül 3 évet vagy 5 évet élhettek a lakásba, és többet nem, mert Orbán elvette egy ringyot, és szarik az egészre. A másik, amit föl szeretnék jelenteni, 62 éve nem kapom meg a nyugdíjamat, de a fizetésemet sem, ami tulajdonképpen a bérem, mert 172 lenne a havim, de ha ebből adót kell fizetni, akkor 150, és tudja, mennyivel szúrtatja a szememet 62 évig? 40 000 forinttal. Na most én Sárközi Anna vagyok, és születtem 1965. 06.11-én, de a szerencsétlen anyám, amikor megszült, agyvérzést kapott, és nem tudja, hogy 64-es vagyok-e, ugyanúgy 06.11-jel, mert mind a kettőt megcsinálta a Szegeden a rendőrségen Jehova Atya. És nem tudom, hogy melyikhöz tartozom. A személyimet bevonták ugyan, a papírok megvannak az F3-on, de lehet, hogy bíró 2-n van már fönn a lakáspapírom, és még mindig szórakoznak rajta, mert még mindig nem küldték le nekem azt a papírt, amire rá van írva, hogy ez az öné, csak ennyit kéne, ez az öné, és ez a címe. Ennyit nem tudnak megcsinálni 14 év alatt. Itt vagyok Rácz Róbertnénál, aki idegbeteg, a másik a fia kinyírta nekem Mereditemet, az én fiamat, és jópofát kell vágnom. Közben fizető eszköz vagyok, hogy neki legyen pénze az ő fiát tákolni, vagy éppen eltemetni, nem tudom melyik jutott neki, és unom az egészet. Érti? Nem otthonom a Rácz Róbertné lakása, ami Olajos utca 8/B, érti? Nem otthonom, mert nem én dolgoztam meg érte, hanem az édesanyja fizette ki neki, és Rácz Róbertné utána fizetett a lakásáért, érti? Semmi közöm nincs hozzá. Én itt megtűrt személy vagyok, és sajnos albérlő, de nem kaptam meg azt a pénzemet, ami 24 000 forinttal szúrta ki Orbán a
szememet, de tulajdonképpen 35 000 kéne kapni, mert gerincbeteg lettem, mert az atya érti, megvágta a nyakamat, és kiszedte belőlem a gerincemet, érti, és műtöttek. A másik, a Fanti Jánosné tömeggyilkos, mert megölt 474 rendőrt, és nincs lecsukva. Én nem tudtam azt, hogyha valaki elnök, akkor szarnak arra, hogy hány embert ölt meg, és akkor, hogyha szétszórja a gyerekeinknek a pénzét, és a mi pénzünket, tehát az egyémet is, akkor szarnak az egészre, és nem törődnek semmivel se. Most ne haragudjon, én 60 éves vagyok, de odaírhat 59-et is, mondtam a születésvéget, nem tudom, hogy mi merre, hány méter, érti, amit mondok. És azt akarom mondani, hogy van, mikor kint kell ülnöm az utcán, de ledolgoztam 46 évet, érti? 46-ot, és kinülök az utcán, és 5 lakást vettem, és egyikbe se tudtam beköltözni. Ezt nem most, hanem a fiaimmal, érti? Akkor, amikor még éltek. Tehát nem most 15 évre számoljon, hanem még előbbre. Körülbelül a gyerekem akkor 25 éves lehetett, amikor kibasztak velünk, és kibaszták a gyerekeimet az utcára. És újra össze kellett szednem a pénzt, mert az államnak nincsen pénze. De szarnak az egész, tehát nem az ő nevelésük érti, hanem az enyém. Na most Rácz Robertnél fölneveltem 2 gyereket, de nem így szültem meg, hanem megszültem Amerikába 2 gyereket. Érti, a fiam már felnőtt volt, és odaadtam neki, hogy nevelje. 6 éves koráig kim voltam vele, később pedig 11 éves koráig voltam kim a gyerekeimmel külföldön, mert kint dolgoztam, érti? Nem voltam 100%-olva, 100% második csoportra is, mert most nem kell dolgozni, hanem mert annyira dolgoztam magát a csontnak a földfedezésével, csak éppen nem tudok bevenni oda, ahova szeretnék. Mert abból én megvettem magamnak egy lakást, és megvettem az egészet a gyerekeimnek, és én nekem még maradt pénzem, 4 billió modom maradt, érti? Amit állítólag csináltak ott egy papírt, a püspök valóban megcsinálta, de nem pecsételte le. Hát nem tudom, hogy mit csinálnak maguk. Azt hiszik, hogy elszórhatnak egy embernek a pénzét, és kinyírhatják az összes családját, és közben őket az állam a markába. Hát uram, nincs ilyen, mert ha én utcán ülök, én megmondom magának, hogy olyan büntényt fogok a nyakukba akasztani, ha megérkezek oda, hova kell, mert föl fogom jelenteni nem csak a püspöki hivatalba, hanem attól följebb. Érti, mert van a felsőké. És nem tűröm azt, hogy itt üljek egy rohadt mocskos lakásban, ami nem az enyém. És nincs hozzá közöm. Tudja hány éve? 30. Betelt a pohár, érti? Mert 14 éve várok arra, ami engem illet. És nem kaptam meg, uram. Érti? Az Orbán pedig egy román cigány, aki engem megerőszakolt, érti? És kivehelték a méhemet, és beültettek egy másiknak a méhét, ami pedig Szusénak volt a munkája, Szuseté, vagy hogy a kurva anyjába hívják a nagyáruházba a séfet, és itt kellett eljönnöm Armagedonba, hogy abban a szerencsétlenben akié a méh. Fölrakom, és szül nekem 50 gyereket, ami szintén halott. Érti? És nem normális. És egy napon az enyémek taszok voltak, de nem kell a magyar államnak, csak a pénzük. Meg a temetése az elnöknek. Érti? Mennyi mindent kell én nekem lenyelni és dolgoznom. Nem maguknak kellett azokat a gyerekeket fölnevelni, tehát nagyon ütöttem valóban, de nem én, hanem az elnökkel. Hogy fogjam már fel, hogy nem cigány vagyok, és ne lógjon rajtam. Érti, hogy utálom az elnököt? Gyűlölöm. 40 évig voltam férnél, de nem vagyok. Tudja miért? Mert előjött a Szabó Piroska, akit felszedett annó a öti, csinált neki 2 hülye gyereket, érti? Mert ez se normális. Nem. Szabó elment 47-tel annó. Érti? Egyszerre. Férfival. 15 éven keresztül. Vagy 13. De ott hagyta. És az a szerencsétlen nem tudta, hogy a saját gyerekét hátulról megbaszta. És ki van nyírva? Érte, amit mondok? Elköcselenek a szavak, de igaz. A sajátját megizélte, de a Szabónak kell a mert van pénzem, érti? És az engem megmúlt, felhúzott egy bombára egy épületet, amit a Fantinétedről Isten tudja, hát abba akartak beköltöztetni, csak tudja mi a probléma? 4 embernek ment el a karja meg a lába. És meghalt a szomszédom.
abba, hogy fölment oda, és azt mondta, hogy ilyen nincsen. De nincsen. Se karja nem volt a szerencsétlennek, se lába nem volt neki, se feje. Hát engem ilyenben ne szóltoztasson. Érti, hogy látsz miatt igénytelen szerencsétlen 80 éves, félig vak, és én nem vagyok takarítónő. Van neki 2 gyerek, azt jöjjön ide, és ganézom ki alól, jó napot!